Sziasztok! Itt vagyunk újra a Dragon Age 2 magyar feliratos végigjátszásában. És múltkor ugye, ha jól emlékszem, ugye itt vagyunk Szétváló-hegyi rajtaütés helyszín. Hát valószínűleg az is szétválóz a hegy, vagy hely, mert gondolom össze-vissza lehet császkálni majd középről. Kiderül. Inkább előre kivarázsolom, mert aztán itt már vannak páran. Gyertek csak! Várunk szeretettel. Bocs! Éreztem, hogy hova kell dobni. Azt a tüzet jó fölstrófoltam. Mert erős lett, hogy szétzúz mindent. Hát így már értem, hogy miért az, mert 50 fele is lehet menni. Szétváló-hegyi út, vagy a franc út a neve. És alapban a kérdés, hogy merre menjünk először, inkább lefele. Menjünk erre. Ojjaj, hátulról nem jönnek? Placs, kaptak. Jó kombót kapnak, olyan tüzes kombót kapnak, basszus, hogy na. Nézzük el, néha nem jönnek a hátulról, mert jaj, te csapda, basszus. Gondoltam, eljönnek a hátulról, hát alap. Világfalú. Nem hangzik jól. Na, francot a házba támadtak. Még ez, amikor egyszer több helyről támadnak. Még idegölő tud lenni. Melyik ez így? Hopp. Csapdák. Ugye a levegőben van a csapda? Az originen. Eredeti játék, de... Most akkor lefele mégse lehet menni? Úgy tűnt, mintha arra is lehetett volna, akkor majd benéztem. Ja igen, azt hittem, hogy itt el lehet menni, de nem lehet. Még rohadtul olyan, mintha el lehetne menni. És menjünk akkor erre. Na, ott vannak basszus az ellenségek. De szerencsét elég nagy tér van. Pacs! Adok én nektek. Hogy hátulról is megtámadjanak. Ilyenkor az szokott lenni, hogy jönnek hátulról. Meg jó, ott egy itókát. Kis rohadék. Aztán hány fele lehet menni, basszus. Itt valami van. Kéremoláson. Gyertek csak, gyertek. Pacs. Szép volt. Pacs. Csak hogy nem mozogjátok. Jönnek megint ezerrel. Az hogy csak egy harcosom van mondjuk. Lehetne több is.
szebb volt. Well equipped for bandits, but dead is dead and the road is clear. Captain Jevon needs to know of this. Back to the barracks for your just reward. Mindjárt visszamegyünk, de előtte még körbenézed. Ó, basszus, hány csapda van még a környéken. Ah, komoly csapda. Jó, hogy ezeket fölfejlesztettem, mert bajban lennénk. Menjünk először erre, mert arra még úgyis elmegyünk a másik irányba. Itt csak termelék van. Mi van? Ahhoz képest, hogy 2011-es játék nem oda olyan randán néz ki, nem úgy néz ki, mint persze egy Witcher 3, vagy mit tudom én, de hát mondjuk most fullon van, régen nem így toltam ultrán, vagy very high, most nem tudom, very high vagy ultrán van. Régen talán medium high-on toltam. Ja. Egy elvigyekér. Lelőhely. Mindig jó jön. Ezeket majd kell menedzselni. Eddig nem volt szükség mondjuk sok pózserre. Ja, át is értünk, ennyi volt. Hát nem volt akkor olyan nagy pálya, csak annak tűnt. Ez egy nagy pálya. Most akkor menjünk vissza. Azt mondta mondjuk. Bárótornya. Ez viszont jó, hogy itt tök gyorsan ide-oda lehet menni, mert a pillanatban Vitality 2 valamit csinálni kell. Hát ez őrület szerintem. Az egybe is 20 vagy gyorsabb volt minden egyébként, pedig ott is ugyanúgy mentek az órák. There's Jevon's office. Wait while I explain our initiative. I don't know how they do it where you're from, guardswoman, but I decide the patrols, not you and your whim. You may have been put up for lieutenant in your first year, but I'll have no show-offs in my command. Have I made myself clear? Report to your post before I have you and your Fereld and accomplice jailed. Hogy örülne. A lot of yelling for doing him a favor. We killed a band of highwaymen. What does it matter whose patrol it was? It's not the first time he's made me wonder like this. Something is very wrong. So let's find out whose toes you actually stepped on. Then we should check the duty roster and see who was supposed to take that route. What have I stepped in this time? Threaten my friends. I'm not letting that one. Bravo, beléptél vele. Aveline! I owe you for clearing that ambush the other night. Saved me a mess of trouble. Brennan, that route was yours. It was. Single patrol. I'd have been dead for sure. So there was nothing unusual about it at all? It had been clear for weeks. It didn't get unusual until after we heard about you and Aveline. The captain reassigned me after he heard what you did, and I passed the satchel to Donick for his patrol tonight. The satchel? Pay and order assignment. Captain has us run deliveries to the outposts during light duty. It's usually just an updated copy of the roster. Satchel for that night was heavy, though. Anyway, thanks again, Aveline. You're a good one. So the satchel gets heavy the same day we discover an ambush. You're sure you want to pursue this? This is your superior we're talking about.
If a guard has been put at risk, a good captain would want to know why. And if he's not a good captain, I want to know why. A messy way to pass information, and Brennan already sent it along. Another guard is walking into the same trap. I can't let that happen. Brennan said Donnick, a good man. Donnick. I've got his route. A night walk in Lowtown. Let's go make sure his quiet patrol stays that way. The guard will throw you. Alsó város éjszaka. Not going to happen. Van mehetek be. Good luck getting in. I've been waiting all day. Micsoda itt? Városi őrök kaszányája. If Guardsman Donnick is walking into a trap, we need to be there soon. How much longer do I have to wait? Tehát alsó város éjszaka. We can't waste time, Will. Guardsman Donnick is here somewhere. We must be getting close now. Ja, eléggé közel vagyunk. Jaj, bakker. Pacs. Kapott mindenki. Számít. Ajaj. Sok hátulról jönnek. Pacs. Who? Aveline? You're a beautiful sight. Guardsman? I mean, I was on patrol and they came out of nowhere. I took a few down, but there were too many at once. The captain said this route was supposed to be quiet. The seal of the Viscount. Office details. City accounts. Valuable to a guild of thieves. A sacrificial delivery with one of our own. Captain Jevon will answer. Exposing this kind of corruption could make the guards look weak. Then we look weak. The others deserve better. This goes to the office of the Viscount. This will be known. The captain likes his thieves so much. Let's see if they welcome him in prison. I'll make it back to the barracks. Thank you for your help. Mit csinál? Majd csak nappal lehet bemenni. Good luck getting in. I've been waiting. How dare you! I am Guard Captain! I won't be treated like this! Ferelden, bitch, this was none of your affair! I'll see you hanged! Quartered! This will not stand! We found a number of debts to suspect peoples. Such poor character. But you, Aveline Valenne, have proven your loyalty and ability. The guard deserves better than him, Messer.
Indeed. The Viscount would have you put your care for the men into direct practice. You will assume the captain's job. What? In due time, of course. There will be training, approvals, months at least. But who better to rebuild respect than the woman who exposed this embarrassment? Resolve any outstanding business, guardswoman. You will be very busy. Igen. Leszünk a kis főnök. Not much room in the barracks. Gyakorlatilag. I trust you are well, Dominic. I am. And your reward is well earned. Glad having you Always where you need. I wonder if Mother has received an audience with the Viscount yet. Varric, no. Oh, you're the captain. Or you will be. It'll be easy. I'm not petitioning the Viscount to help you steal ownership of the Hanged Man. Steal? Madam, you wound me. I'm about to. Big changes are coming, huh? Captain of the Guard. Thank you, Wesley. Not sure I like being behind the dead in order of influence. Of course I have you to thank. It's just, I've made a mess of things, time to time. But that failure, he's not with me. I know that. Wesley's at the Maker's side, or he's not. Either way, he knows no pain. You seemed a good man for a Templar. I'm sure he's found peace. What I keep is that moment. I won't let anyone down like that again. I can't imagine the captain of the guard will like wandering in my shadow. It's not like this job means we're on opposite sides. The good you do, it seems rather appropriate. Besides, I'll be making the patrol schedule, and I don't intend to lead from a desk. I look forward to working with you, Guard Captain Aveline. Still strange, isn't it? Captain of the Guard. Thank you for helping me get here, Hawk. It's where I should be. Hát, jó, csak... De hogy az mondja, miatt nem leszel társunk. Ez gáz lenne. Good luck getting in. Így, ahogy nem rakhatom be. Menjünk a sérült tengerpartra és szétváló. Menjünk a Szétváló-hegyre, már Szétváló-hegy közelében voltunk. Jött velünk egyelőre. Ó, bakker. Vannak páran. Érdekes lehet. Ez is valami küldi volt elvileg. Nem is annak kérdeztem. Nem volt nehéz, de nézzük mik vannak. Ó. Legyen egyelőre. Na, jobban is néz ki.
Még egy elvigyek én, van egy pár. Itt van valami. Old Shemlin. Pogonyelvtábor. Among the Dalish. I was given an amulet for someone named Marathari. How do you know that name? Wait, this is the one the keeper spoke of. A Shemlin? I thought he'd be an elf. Enter the camp. Keeper Marathari has been waiting for you. Cause trouble, and you'll meet our blades, stranger. De amúgy nem keresem. Marathari, I was told to bring you this amulet. Age II HUN, travelers. Indeed, I am Keeper Marathari. Let me look at you. There's truth in your face. A rare thing in a human. Tell me how this burden fell to you, child. Your guards said you spoke of me. How did you know I was coming? I listened. To the wind, to the birds, as the hunters do. To my dreams. I watched the stars. There is great wisdom to be found all around us, if you know how to listen for it. But I was not certain. Nothing is certain. Are you the leader of these Dalish? Why did the witch tell me to bring this amulet to you? I am the keeper of this clan. It is my task to guide my people and to ensure the old ways are not forgotten. As for Asha Belenar, I am tied to her, just as you are, by a debt that must be repaid. Exactly what have I been carrying around? Is it magic? It is a promise, child, made by one whose word still has weight. And therefore, it has terrible power. There are few things in this world stronger than a promise kept. Remember that. This amulet's owner rescued my family from the Blight. In return, I agreed to bring it to you. I honor you for coming to me. But I'm afraid your part in this is not done yet. The amulet must be taken to an altar at the top of the mountain and given a Dalish rite for the departed. Then, return the amulet to me. Do this and your debt will be repaid. Are you going to teach me this rite for the departed? I will send my first with you. She will see to it the ritual is done, and when it is complete, I must ask that you take her with you when you go. Who is your first? First of what? Your people would call her my apprentice, or heir. Meryl would have taken my place as keeper, but she has chosen a new path. Please, guide her safely from here. If that's what you want. It isn't what I want, but it is what she wants. You will find Meryl waiting for you on the trail just up the mountain. Gareth Shira. Pogonyelvek. Az emberi birodalom ideig kiteletével elbuknak. Sokszor látunk már ilyet. Addig is várakozunk az erdővel borított peremvidéken. Halákat nevelünk, araveleket építünk és folyvást vándorlunk, nehogy túl könnyű szélponttá váljunk az emberek számára. Igyekszünk megőrizni hagyományunkat és felkutatni mindazt, mi elveszett. A régi istenekhez szólunk, ha nem válaszolnak, és nyilván nem is hallanak minket árlatlan bukása óta. Hát, ha egy nap eszükbe jutunk. Elganárhoz a legménebb ez a nap alatt. Kelegázta atyát, Mitálhoz a védelmező, Svenharelhez a rettenet varkosához, Andrúlhoz a vadászhoz, Falandinhez a holtek barátjához, Dirtamhez a titkok tudójához, Giranhez a hallák anyjához, Sjúnhoz a mesterek mesteréhez és Szilézéhez az otthonok őrzőjéhez. 10 évente állatverre gyűlünk, hogy elmondjuk. És életben tartsuk a régi meséket. Ha az emberi birodalmak elbuknak, nekünk kell megtanítanunk a többiek, mit jelent elfnek lenni.
valami keményebb küldő lehet. Tedász földrajza. Tedász lakott a zónáit keletről az örökkévaló utcán, nyugatról a Tiresen erdőség és a vadászkürt hegység, délről az Orkney hegység, és mögötte húzód a végtelen hómező, északról a Donark erdőség határolja. Délrel van a hómező. A Tedász név tevintéri eredetű, annak idején az impérium gyepülvidékét emlegették, így az ott élő nemzetek sorra kikerültek a tevintéri fennhatóság alól. A Tedász területen nőtt, még nem az egész földrészt a néven kezdték emlegetni. Tedász északi területein Anderfels, a Tevintér impérium, Antiva és Ribein osztozik. Fartmenti szigeteken a Kunárik az urak. Közép-Tedász a szabad gyepük, Nevara és Orlézi alkotja, ezektől délre fekszik Ferelden. Határain túl elterülő fagyos pusztaság jószerűvel ismeretlen. Időjárásos kiterjedéssel legmerészebb kartográfusokat is visszariasztja. Az Anderfelsztől nyugatra elterülő vidékre sem igen merészkedik senki, míg maguk az Anderfelsztiek sem. Nem tudni, ezt gyepüket hegyek határolják, vagy egészen a néptelen óceánig nyúlnak. Az örökkévaló óceán túlpartján, illetve Párvolámtól északra nyilván akadnak más földek, földrészek és szigetek is, hisz a Kunárok is jönnek valahonnét. Ám ezekről egyébként semmit sem tudunk. Hát a Ferelden az első részben volt nagy részt, ha jól emlékszem. Nincs itt valami árus. Valaslin a vélírás. Miután Nevara vezető úton ekképpen megismerkedtem volt a pagonyelvekkel, minden elértünk, mert áttanulmányoztam, mi róluk szólt. Átraktam magam a legendákon, mitoszokon és történeti beszámolókon, és próbáltam kiokosodni rajtuk. De a könyvekben sem találj meg mindent. Tudtam, hogy valóban megértessem a pagonyelveket, el kell begyűlnöm köztük. Ez ide a visszatingítva igen nagy szabadságnak rémlik. Egyetlen mentségem, hogy igen fiatalos tapasztalatlan voltam még. A lehetőség azonban az idő múltával sem vesztett. Vonzeréből és ellenállott minden próbálkozásomnak, hogy fejemből kiverjem. Hónapig tartó vívódást, végül elszántam magam, és nekiindultam, hogy felkeressem a pagonyelveket. Hetvégig kóboroltam az Orlézi határán húzódó erdőségekben, és végül sikerült egy elvadászra bukkannom, jobban mondva, ő bukkant rám. Csodájába léptem ugyanis, mikor rám talált, bokámnál fogva hibáloztam, volt ég és föld között. Hónapokig tartó vívódás után végül elszalmastam. Ott függtem védtelenül fejemen, klepetusommal, hal felemet a világ elé tárva. Ez manapság engem is kacajra ingeres, az, amit ekkor és ott éreztem, és nem kívánom senkinek. Helyzetem szállandó volt, a szerencsé elrakból ejtőmet, és megint adta. Nem fért a fejébe, miért mutogatja néki alfelét a szerencsétlenembe. Letelepedett hát, és tüzet rakott, hogy megnyúzza az által ejtett szarvast. A hatóságban összeedőn beszélni kezdtem hozzá. Biztosítottam róla, hogy nincs szándékomban ártani neki, csak nevetett, és azt felett, hogy ha netán ártani akartam, és csúpos kudarcot vallottam. Beszédbe elegyedtünk végül kérdésekkel, runáját tettem fel néki, egy részükre válaszolt, és elmondotta, hogy hogy míg a pagonyelvek egy része előszeretettel fosztogatja az utazó embereket, népe többsége számára a nyugalom minden elévre való. Meggyőződése volt, hogy az emberek elleni bosszúból fogant erőszak, csak további erőszakhoz vezet. Kérdeztem az arcodból itt a szövevényes tetoválásáról, és elmondotta, hogy Valaszlinnek vérírásnak nevezik. Az ő arcát a vadászat istenné Andrújét szimbólumai építették ki, egy az elfek legbecsesebb haltalanjai közül. Elmondta még, hogy a pagonyelvek is különböztetik meg magukat az emberektől, és azon fajtásaiktól, akik az emberek városában élnek. Hint mondotta a Valaslin emlékeztető népét arra, és sosem szabad lemondani a kitikről. Mikor meggyőzte volt zsákmányát, levágott a kötélről. Mire úrrá lettem volt szédülésemen, hogy a fejembe túlult vér okozott, odébb is állt. Nem ajánlom olvasóinak, hogy maguk is a pagonyelvek keresésére indulnak. Igen, nagy szerencsém volt, hogy így békés szerzetre akadtam köztük, és még nagyobb, hogy túléltem a találkozást. Szeretném hinni, hogy azokra, akik nyílt elmével keresik a tudást, maga a teremtő vigyáz. Még ez rímvel is basszus. Egy verset írt volna. Tarett. Vigyázz, hova lépsz. Nem igaz, nem lehet itt eladni sehol semmit. Meghújtott térkép. Valakinek oda kell adni, gondolom. Nem tudok itt átmenni a kutya miatt, basszus. Ez valami árus. I am Master Island, a crafter for this clan. Forced to stay so close to this Shemlin city, I've seen my share of outsiders pass through our camp. Is there something you needed? Are you a specialist? What sort of things do you make? A Dalish crafter does many things. We create weapons, armor, anything our clan has need of.
I don't need anything right now. Of course. Nem tudok csinálni semmit. De itt van. Na nézzük. Kicsivel rosszabb csak, de rosszabb. 29. Nézzük, milyen van ennek. Gyengék. Na ez viszont nem rossz. Tűzsebzés, regeneráció. Hát mégis ugyanaz, mint az. Végül mégse elég jó. Mágia, erő. Szögesszük a természet rúnát. Most ennyi. Hát itt nem nagyon volt mit keresgélni. Horrend, mi ez? Ilorend története. Ez azokkal ébredés után történt, hogy a sötét áradat az egész világot elnyelésre fenyegette a semek, és az elfek ármádiájás állatot megvezérli ellenében messze éjszakon, ahol a síkságot a dombok szegik, és a földek a nap sosem szűnő fényében égnek, ama országban, amit a semek Andersfelsnek hívnak, népünk egy klánya válik. Dacolt a veszedelemmel. Ilorend volt a megtartójuk, ifja viveiben vadászott összenél farkasok kiarra vetekedtek, lányai lépésre mindig a nyomában liegő égfajtyak előtt járt. Ilorend azonban tudta, hogy a halák sem futatnak örökké, megvetik a lábukat és harcolnak, hogy eltiporják őket. A merdányi lábainál az égfajtyak végül sarokba szorították a klánt. Azon az éjjel felők takarták a holdat, földre meg oly sűrűn terült az undok miazma, hogy az elfek az orrukig sem láttak. Az égfajtyak vártatlanul rontottak rájuk. Ironen azonban jól felkészítette övéit, vadászai szikkat, füvet, kórót és bogáncsot halmoztak fel a távol körül, és mikor a fülökig jutott a rohanó lábak nesze, Iloren és Háren társai a régi varázsához folyamodtak. Hüllámokat szórtak, melyek nem érték ugyanaz évhatjakat, meg is szélve találtak. Lágra gyújtva volt növények halmait, slám tűztenger álmodott az éven, mináltal egyetlen undokfajzat sem jutott az elfek távoráig. Árlatán első fejezet. Mielőtt a korokat számolni kezdték és nevet adtak nekik, az elfek sosem változó dicsőséges és örök életet éltek. Hagyományaink erősek voltak akár a legvinnebb tölgyek gyökere, és épp úgy törtünk az ég felé, mint ahhozok ágai. Hőseink nem láttak okot a sietségre, és örökkön éltek, a legegyszerűbb májkoson napokig tartottak. A döntéseket évtizedes viták előzték meg, a pohár közöntök olykor évekig elhúzottak. Eleink olykor évszázados álomba merültek, de nem haltak meg álmaikban, az enyészetet járták. Azokban az időkben Elvehánynak nevezték országokat, mi az ősök olyan, hogy tesz a néphona. Világok közepén pedig árlatán emelkedett az ismeretek és eszmecserék büszke városából. Az óelfek legkiválóbbjai megosztották ismereteiket, találkoztattak régi barátaikkal, és rendezhették ezzel az éveken átívelő vitáikat. De míg eleink számunkra elképzelhetetlenül lassú tempóban hajóztak az időtengerén, a dúsan zöld elő rengetegen és a vénfákon túli világváltozásnak indult. Az emberek észak felé érkeztek Párpolembe. Az ősök semeknek, azaz mulandoknak neveztük őket, mert szánalmas életük az őszönszögőben egyetlen szempillantás alatt lepergett. Mikor először találkoztak az elfekkel, az emberek nyersek voltak, harcosak és könnyen nekihevülők. Nem igen tudtak alkalmazkodni az elfdiplomáció Gletscher tempójához. De nem csak háború járt a nyomukban. Őseink bolgonyak voltak nyomvajaikra, és történelmük során első évben haltak természetes halált. Azok az elfek pedig a közemberekkel tárgyaltak és kereskedtek, korosodni kezdtek. Megfertőzte őket a semek rohanó türelmet hírből sem ismerő élete. Sokan úgy vették a régi istenek, méltatlannak ítélték fajtánkat az örök életre. Ezért taszítottak minket a mulandók közé. Őseink ettől fogva kártevőként tekintettek az emberekre. Mint halom mipig vélekednek manapság az emberek városlakó elfekről. A régi idők elfeik és remnékül cselekedtek, kitiltották a semeket Elvehanból, nehogy életük felgyorsulása egész civilizációnkat romba döntse. Érdekes. Várjunk csak akkor most merre. Gondolom, nem, azt hittem, hogy erre el lehet. Erre itt is ki lehet menni. Nem, csak nem minden jöttünk. Nem. Bár én azt hittem.
Jó, bakker, a franc esember megijesztett a rohadt életbe. Éreztem, hogy itt lesz valami. Most nem gondoltam volna, hogy mindjárt ennyi. Kicsit megijesztett. Most elég jó hívják. Sajnos. Éreztem, hogy lehet, hogy lesz valami, mert túl csendes volt minden, de szagorultam volna, hogy a fejemre dobják a pókokat körülbelül, tehát így. Na, akkor beszéljünk azzal valakivel. Oda kell fölmenni a hegyre, pedig nem tudom, kivel kell beszélni. Jaj, ezt csak oda kellett adni, amit ott megszerváltam. Volt bonyolult. Oh, I didn't hear. You must be the one the keeper told me about. Another. I'm so sorry. I didn't ask your name. Unless... It's not rude to ask a human their name, is it? I'm Meredith. Schizophrén. Which you probably knew already. I'm rambling, sorry. Jaj, bőven akartam. Glad to make your... Thank you. The keeper said you came... Have you been in the free marches long? We should go. No, visszatértem, mert elnyomtam már megint. Azt hittem, mert beleszállt valami lélek, démon, vagy ilyen skizofrén a csajszi. I'm so sorry. I'm Meredith, which you probably knew already. Ez is akarom jobban kikérdezni. Why are you leaving the Dalish for Kirkwall? I have to. Let's leave it at that for now, all right? I get the feeling you're in trouble. It's not like that. Not exactly. Anyway, the keeper and I have disagreements, but it will sort itself out in time. Did you hear that strange noise? Oh, I didn't hear anything. Azt te csináltad, basszus. You seem awfully nervous. A hangját is változtatja. Dalish mothers frighten their children with stories about you, you know. Not you, personally, of course. I'm sure they don't have any tales about you. Or not scary ones, at least. Not that you're not notable enough to have a story. I'll just shut up now. We didn't get a proper introduction. I am... or was, I suppose. The first to keep a Marathari. I've studied the old ways for as long as I can remember. I know things. The law of the Dalish that can help us get to the summit of Sundermort. My name is Hawk. Glad to make your acquaintance, Meryl. Thank you. I'm afraid I'm not very experienced with your kind. The keeper said you came from Ferelden. I spent most of my life there. We only came north a few years ago. Have you been in the free marches long? Do you like it here? I've lived in Kirkwall for a year now. It's a good place to get a fresh start. Really? I hope you're right. We should go. Your task is for Asha Bellinar. It's not wise to make her wait. What do we have to do with the amulet? It's a funeral of sorts. I'll perform it when we get to the mountaintop. Getting there is the tricky part.
Our hunters haven't been able to reach the summit. Dark things are about. I take it you've been expecting me to bring this amulet for some time. The Keeper brought us here to wait for you. I don't know much more than that. I do know that you have Asher Belanar's amulet, and we must bring it to the altar on the mountaintop. Nothing more. Do you know the witch who sent me here? No, not personally. My people tell stories of her, though. You're very lucky. Most people who meet Asher Belanar wind up in little pieces, hanging from the trees. Let's get this over with. Mert ugye a történetekben az egyszer minden elfnek volt egy játéked, amit oly sok dolog elveszett, megtartó feladat az emléket és megőrizni, amit tudunk. Hogy a generációk egymásnál váltották egymást, egyre kevesebb mágiával megállott pagony nyelv született, amikor az ajándék kiholt, a tehetséges gyermekek költöztek a klánok között, és így minden megtartanak lett jogutódja, és egy klán sincs el veszélyben, hogy juttatás nélkül marad. Medről az Alerion klánból született, amelyik Nevara hegyeibe vándorolt. A harmadik gyermek volt a klánban, aki az ősi ajándékkal született, amikor a következő állatfenn a klánok összevétele megtörtént. Átadták a Szebri klánnak, hogy legyen már a törő megtartó elsője, mert ő csak 4 éves volt. Élete nagy részét Fereldemben és a korszeri vadonban töltötte, amíg a klánja éjszakban nem vette az irányt a veszedelem elől. Ó, bakker, meg nem vannak. Vannak hiás, csontváz, hiás. The Keeper didn't mention you were a mage. All keepers know a bit of old magic. The stories tell us that all Elven once had the gift. But like so many things, it was lost. Mik láttad rajta, hogy valószínűleg mágus lehet? To restore what we can. Can't demons possess Dalish mages? It can happen. And when it does, the clan must hunt and kill their own keeper. Does the Chantry know about the Dalish mages? Oh, they know. Keeper Marathari told me that was one of the reasons we never camped too long in one place. They usually won't pursue us if we stay away from the cities and towns and keep moving. And no one minds having to pick up and move over and over just to protect a few of you. Why would they mind? Once we've picked over a hunting ground, there's no reason to stay. But my clan is now in more danger, having lost our Hala. If you go to Kirkwall, you'll be an apostate in a city full of Templars. I know, but if I don't go to Kirkwall, I'll be alone. A solitary elf is easy prey for anyone. In the city, I can get lost in the crowd. I'm glad you decided to pitch in back there. Oh, you're welcome. I wasn't sure I'd be much good. I've done a little fighting before, but it was always alone. I try not to hit anyone. On our side, I mean. I'm babbling again, let's go. Another fools! Messing with us is Mi volt? Pénzszerzés az van. Itt is minden gondoltam, hát volt is hely rá. Ott fenn is vannak basszus. Jó magasan van ez a valami. Vadász. Közt azért volt 10 000 halott.
We cannot be rid of this one too soon. I'm sensing a story here. I have made my choice, and I will save our clan whatever you think. What's going on here, Meryl? Nothing. Just ignorance. We should go. A landslide blocked the path. There's a cave that should take us to the other side. Ellentétes irányba megyünk, ennyi. I'm sorry. You're not really seeing the Dalish at their best. We're good people that look out for each other. Just not today, apparently. Is there anything I can do to help? It's kind of you to ask. I'm fine. Even if my people don't appreciate my efforts, I must see this through. Let's go. Ashabelana isn't known for her patience. Jaj, kukicák. Basszus. Jönnek még többen. Ezüstfát fény, de kékes fejre ezüstfát is már hosszú ideje becsük a törpék, és használják ékszerészet, mert rúnák készítésére is vagy gyakorlatcsolásra. Felszínen sokkal többre is, mint például a gyógyszerészetben és gyógyításnál is használatos. Mire az a fény nem rozsdásodik, sok anyomás szerint kimutatja a mérgezést. Van egy történet, mely fennmaradt Anderszesz népének tudatában, egy lovag hazatért a hosszú évekig elhúzódó háborúból, és épp akkor megmorta egy vipera. Felesége azonban nyomon körültekerte a sebet, és rájzeti, ez is nemű medált borogatás gyanánt reggelre, mire távozott a szervezetéből, így a lovag hosszú életet élt. Ajaj. Megrontott fúk. Sok lesz ennyi fók. Ezek ilyen mérgező fókok vagy mi? Ez is valami ületés tudsz. Egy temető. Ja, akkor itt kell kijönni valószínűleg. Jaj.
elég húzósak. Ez mi volt? Nem tudom, hogy mi volt, de jó erős volt. Mit csinált? Hát például az ára. Valamiért. Jó, visszamegy a regeneráció, de hát így alig kell használnunk italt. Normál. Legalábbis. I can open the way forward. One moment. Na ne, vérmágia. Az elvek tiltott. But the veil ship. You caught something here. Are you insane? Yes, it was blood magic, but I know what I'm doing. The spirit helped us, didn't it? Sure, demons are very helpful. Right up until they take your mind and turn you into a monster. Well, yes. But that won't happen. I know how to defend myself. Be careful up ahead. Restless things prowl the heights. In the days of Arlthon, the elders came here to sleep. Uthanara, the endless dream they called it. But they don't sleep peacefully anymore. Azt láttam, hogy nem alszanak olyan nyugodtan. Itt valami nagy boom, nagy boom lesz, arra biztos vagyok. Miért van valami rémség? Arra kell úgy látszik inkább rámenni. Előbb megjelent. Pillanatra. Itt van. Ez. Kutya majdnem meghalt. Place the ammo on the altar, and I'll begin the rite. Természet feletti rémség. Erre kell visszamenni, gondolom. De ez húzós volt, ilyen kis helyen ennyi ellenség. Isalahamin vinanhim tofilas in Uthanara narivas. And here we are. Under Anatishan and Ashabalana. One of the people. I see. So young and bright. Do you know who I am? Beyond that title. I
bend their knee too quickly. So refreshing to see someone who keeps their end of a bargain. I half expected my amulet to end up in a merchant's pocket. I agreed to deliver the amulet, though you could have told me you were inside it. Just a piece. A small piece. But it was all I needed. A bit of security should the inevitable occur. And if I know my Morrigan, it already has. Is that someone I should know? She's a girl who thinks she knows what is what better than I or anyone. And why not? I raised her to be as she is. I cannot expect her to be less. I'm not sure whether she's your daughter or your enemy. Neither is she. Why did you need me to bring you here? Because I had an appointment to keep. And because I did not want to be followed, you smuggled me here quite nicely. I don't understand. Are you some kind of vision? Must I be in only one place? Bodies are such limiting things. I am but a fragment cast adrift from the whole, a bit of flotsam to cling to in the storm. A fragment? You do not need to understand, child. Know only that you may have saved my life, just as I once saved yours. Az első része úgy se volt szimplé ez a flagát. Itt sem van egyébként. You have plans, I take it. Destiny awaits us both, dear boy. We have much to do. Before I go, a word of advice. We stand upon the precipice of change. The world fears the inevitable plummet into the abyss. Watch for that moment, and when it comes, do not hesitate to leap. It is only when you fall that you learn whether you can fly. What should I do? Do as I do. Become a dragon. You could never be a dragon. As for you, child, step carefully. No path is darker than when your eyes are shut. Master Alice Ashabelina. Now the time has come for me to leave. You have my thanks and my sympathy. Itt egy kicsit máshogy néz ki, mint az öreg asszony. Ja, azt is láthattuk az egyik videóban. Itt sárka. Watch your step. Basszus. Jó volt ide rakva megint. Csapda. Jaj, basszus. Elmentem a... Bosszúálló. Na igen, csüdesen is gondolod bosszúálló. Basszus. Ez mi volt? Ide húzott magához. Isten, menjünk innen. Arrébb. Itt már bajok vannak.
Ha úgy lesz, akkor most ez csak a végutunk. Megint fölfele megyünk. Ez mi volt? Recept, már nem jelezte, de volt benne egy villámvóna recept. Ami nem rossz. Egyébként. Szétváló-hegy. Körpart északról hegyek védik, közülük a legmagasabb a Szétváló-hegy. A hegynek félelmetes híre van. A legenda szerint ott zajlott az utolsó ütközet a régi Tevinter birodalom és az őszi elfek között, kiket megrontott állatán. Mindkét fél szabadon engedte borzalmait az ébredő világban, és az enyészet teremtményei mai napon magasban portyáznak. Nem tudni, melyik fél idézte őket a háborúban, ez már feledésbe merült. Fennmaradt egy történet a szabadja függenő szerint áldott Andreszte egykor elérte Körpart seregével, és egyedül vágott neki a Szétváló-hegy emelkedőjének. 3 napig maradt ott, mikor visszatért úgy volt, mint a kettő tört volna a szíve. 2 napig kutattam Körkolban, és minden erőszítésem ellenére nem találtam egy olyan vezetőt sem, aki feljut volna a hegyre. Hát. Ajaj. Mondottam, hogy lesz itt valami még. Ó, basszus. Ennyien vagytok. Fú. Sokan vagytok egy picit. Ilyet. Nem gondoltam, hogy kell majd használni tagot, bár inkább sárgán, mint pirosat, de akkor is kell használni. Új helyzet. Nem tudok bemenni. Meril? Most mi van? Jaj, ezt a szemem. Hosszú utad, a vici szakmulatot. Akkor úgy látszik, nem lehet erre menni. Ezt már vérmágiával nem nyitja ki. És jóra. Mások magára rakja, vagy mindenkire. Igazából nem kell végig szaladgálni. Hozzánk állhat akár a testvérem helyére. Csak most már azt főhúztam. Majd maximum később berakom, ha valakivel valami történne, vagy cserélnem kéne, vagy mit tudom én. Varázsló cserének jó maximum. Elgana. Is this really where the elves live? Not the prettiest part of Kirkwall, but it doesn't have a view of the giant chains. Take what you can get. Ilyen csalódás kettő. So... I've never seen so many people in one place before. It seems so lonely. You already know me. You'll make other friends soon enough. Guy. Thank you. Thank you for everything. For all your help. Will you come visit me? Not now, of course.
Maybe later. I could use a Ez friend. nagyon I'd like that. barátkozni szeretne. Thank you. Oh, I'm thanking you too much, and I mean it. Aha. Be tudom rakni őt is, lassan már nem férünk el a képernyőn, de... Meryl otthona. Nézzük, lehet, hogy kicserélem egy kicsit. Árlatán második fejezet. Azt kérdeztek, mi történt árlatán, sajnos nem tudjuk, még mi sem, aki közösítás maradik, hát vigyázzuk. A jegyzések csak a bukás előtti időkben maradtak ránk, minden más se csupán az Istenek szeszélyéről. Míg az elfek aludtak, az emberek világa változottak, rának és a törzsek harcából kiemelkedett egy Temiterek nevezett hatalmas uradalom, mely, hogy miért nem tudjuk elvérhetetlen megfordítására tört. Mikor seregei betörtek állatán városába, népünk mely retteget a nyavajáktól és halhatatlanság elvesztésétől harcol menekülést választott. A Temiter mágiával, démonokkal és sárkányokkal megtámadott seregek könnyűszerrel leigázta állatan. Otthonok tömegét és korokultán létező függőkerteket, amfiteátrumokat pusztított el. Népünk túlélő rabszolgakként végezték. Az emberek közelség úgy felgyorsította életműködéseket, hogy mindannyian halandóvá lettek. Az elfek az ősítők istenéhez szolgálkoztak irgalomért, de hiába. Hogy miért nem kaptak választ, arról csak egy legenda szól, szerint Fennerrel a lettermet farkasa a családság atya alkut ajánlata jó és a rossz őszi istenének. Azt javasolta, a jók költöznek az égbe, a rosszak pedig szálljanak a lámélyiségekbe, és egyik csoport se lépessen be többé a másik birodalmába. Az istenek nem sejtették, hogy Fennerrel ráztatta őket, és mire felismerték a rettenet, farkasának családságát, már nem hagyhatták el a saját szférájukat, és kiszorultak a halandók világából. Ez persze csak mesél, de az elfek, akik megjárták a túlvilágítást, küzdnek rá, hogy Fennerrel máig ott törködik az álmok síkján, de az Istenek átlépessék a számukra kijelölt határokat. Bárhogy történt is állatán elbukott az emberek a prédája alatt, akik őseink egyszerű kártevőknek tekintettek, akiket őseink egyszerű kártevőknek tekintettek. Az veszélyik Tevinter magisztereinek akarátával az egész várost elnyelte a föld. Népünk olyanokon át gyűjtött tudása, kultúrája és művészete oda lett. Már nem több puszta emléknél. Hát sajnálatos módon. Ez így van. Mana és varázshasználata. Mana minden varázshasználó legvényege. Adottság, mely bennünk lakozik, de nem okvetlenül mutatkozik meg. Az enyészetben mindenki megfordul, amikor álmodik, de csak a választott kevesek képesek belőle erőt meríteni. Mana megmutatja, milyen mértékben képes valaki erőt meríteni az enyészetből, hogy utóbb varázslásra használja. Mint minden képességnek, ennek is van a korlátai. Az ember csak bizonyos súly megemelésére képes, a mágus is csak addig varázsolat, míg manával győzi. Ha azt meghaladó mérték mágiával foglalkozik, líriummal kell pótolni a tartalékait. Lírium hiányában a forró fejek olyan életerejüket merésztik fel a varázslásra, és nem egyszer megesett, hogy egy némely tanult szegénységével vagy életével fizetett túlbuzgóságáért. Elég nagy lak, hogy nem mondjak. Teremtő első gyermekei. A teremtő elsőket a szellemeket alkotta meg a dicső lényeket, akik az aranyvárostól népesítették be, és a fény dicsőrete úgy mondja, hogy vakodadásra tisztelték a teremtőt. A teremtő azonban elégedetlen volt. Noha a szellemek olyanok voltak, akár ő, azaz képesek voltak az étel manipulálására, és arra, hogy új dolgokat teremtsenek belőle, nem tették ezt. Nem volt készítésük az alkotásra, és mikor utasították is őket erre, nem volt ahhoz kellő képzelőerők, hogy eredetiséget vagy életet adjanak teremtményeiknek. A teremtő ráébredt saját hibájára mindenben, magához hasonlatosra alkotta meg a szellemeket. A legfontosabb dolog kivételével nem volt meg bennük a mennyei szikra. Kiűzte hát az összes szellemet az aranyvárosban az enyészetbe, és neki látott következő alkotásának az életnek. A teremtő létrehozta a világot és rajta az élőlényeket, és mindezt a fátyúval választotta az enyészettől. Új gyermekei képtelenek voltak kedvük ráalakítani a világot magukról, így küzdeniük kellett a túlélésért. Erőfeszítéseiket cserébe a teremtő isteni szikrát lelket adott nekik, és örömmel figyelte, amit teremtményei tevékenykedni kezdenek, oly találményesen, hogy azt várta, remélte tőlük. A szellemek féltékenyé váltak az élőkre, és az enyészetőt csábították őket, amikor aludni tértek. A szellemek többet szerettek volna megtudni az életről, hogy újra elnyeressék a teremtők egyét. Az élők szemén keresztül új fogalmakkal ismerkedtek meg a szeretettel, a félelemmel, a fájdalommal és a reménnyel. A szellemek uralkodtak az enyészetet úgy, hogy ez az életre és a vele kapcsolatú dolgokra hasonlítson. Mindegyik kétségbe esetem próbálta a lehető legtöbb álmodót saját területére vinni, hogy így átvételesen rajtuk keresztül hozzájusson az isteni szikrához. Hatalmunk növekedésével azonban egyes szellemek elkezdték levinni az embereket.
Ezek voltak azok a szerelmek, amelyek az álmodók legsötétebb oldalait ismerték meg. Területükön kín és rettenet uralkodott. Jól tudták, hogy az élőket erősen vonzzák azon helyek, melyek ezen sötét részeiket tükrözik. Szellemek megkérdőjelezték a teremtő bölcsességét, s alacsonyabb rendileg nyomították az élőket. Tanultak a sötétségből, belőlük lettek az első démonok. Indulat, falangság, restség, vágy és kevésség, ezek a lélek azon is sötét részei, melyekből a démonok az erejüket merítik. A pogócok, melyekkel elküzdik magukat az élők világába. Démonok voltak azok, akik az emberek elmével sütőből rábültek őket, hogy elforduljanak a teremtőtől és hangos isteneket imádjanak. Minden életet meg akarnak szállni, sajátusunknak tekintik azt, a közben rémálokból emelnek a királyságokat az enyészetben, abban reménykedve, hogy egy nap majd megostromolhatják a mennyek falait. És a teremtő újra elkeseredett, mert a teremtés erejét adta új gyermekeinek, azok pedig cserébe megalkották a bűnt. I didn't think you'd come. I'll find something relatively clean for you to sit on. Viszonylag tisztán. Can I get you something to eat or drink? I have water. It's cozy, and your furry friends are charming. Oh, are the rats back? I thought I found all their holes. I wanted to thank you for bringing me here, but I'm making a mess of it. You're so sweet, Meryl. I'm not really. If good wishes were enough, everyone in Thedas would be happy. I haven't exactly had many friends. Not even among my own clan. This is tricky. What made you unpopular with the Dalish? Being first to the Keeper, I was always a bit secluded. I studied magic and history while the others were learning the Viet-Hanadai. It's good that I left. I'd have made a terrible keeper. I was never that good with people. You seem to be getting the hang of it already. I'm glad you think so. Thank you for coming to visit me, Hawk. It means a lot to me. Ez gyors beszélgetés volt. Akkor ez hogyan? Ezek már készen vannak, vagy? Ja, készen vannak, ha. Most megnézem, hogy lecserélem. Ez mit tud-e? Képességek. Aha. Ilyen földrengés, ilyesmik. Pancér, villám. Ez se rossz. Pancél. Ennyit tudok mivel rakni. Tehát akkor az ilyen földmester igazából durván. Ő is ellen meg kitaszított. Gondolkodok, hogy jó, hát megnézem, mit tudok neki adni. Goblin házon. Marina. Szint.
itt van, aha. Úgy tesóm se jó, vagy rossz. Szóval... Ja. Pési varázsló. Kiegészítőket álltak a másik harmadik fejletek beérdását sem, úgyhogy ezeket hanyagoljuk. Csak egy hely van. Hova kell menni? Felsőváros. Very much for the help earlier, Varric. I think I found Made it back to the alienage in one piece Didn't then? expect to see this. I don't know how I wound up in Dalton. There are just too many corners and so forth. Still got that. Érdi... Egy maga fáró piát. Őfelség márok, dumár báró feladatomásról kihirdetve képzett polgárok, dumár báró igényt tart a segítségetekre. A fia, Seamus dumár ismeretlen társaság kezébe kerül, és a minél hamarabb visszatért szükséget addig. Bizonyítsátok be Bren, udvaros területi képességeiteket az állomás helyen évfelség tornyában, és a jutalom nagyon lesz, mind szentimentális, mind materiális tekintetben. Ez jó. Na de nézzük akkor. Ja, és a ruha? Nakú? Az nincs. Mindig az adattal csajnak valamelyiket szerintem. Hát most nem tudom, hogy ezt így hagyjuk egy darabig. Kipróbáljuk el. Meglátjuk. Bring it next time, Daisy. Hawk. Hát ez nagyon gyenge. Nem kellene Valta. Kétkedes, akkor majd elfelejtés. Ja. Itt más nincs is. Egy darabig így haladunk, aztán meglátjuk, hogy kipróbálom a csajszit. Egyelőre. Váró tornya. Innen fogjuk folytatni, eddig is búcsúzom tőletek, ami a viszontlátásig. Sziasztok!